A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. A hagyományokhoz hűen augusztus 20-án Szent István ünnepén adták át Székesfehérvár kitüntetéseit. Mindazoknak, akik nagyon sokat tettek azért, hogy a királyi város 21. században, illetve a 20. században is olyan legyen, amely méltó mindahhoz, amivel rendelkezünk. Nos, az ünnepi díszközgyűlésen Neubart István Pro Civitate díjat vehetett át. Szervusz, tisztettek, köszöntelek, szervusz. És gratulálok. Nagyon szépen, mindannyiunk nevében. Ahhoz, hogy megismerjük azt az életutat, ami azt hiszem meghatározó számodra, és talán mondhatjuk bizonyságul, hogy Székesfehérvár számára is, egy kicsit vissza kell mennünk a múltba, hiszen egy órás dinasztia tagjaként lettél ismert, emellett természetesen a székesfehérvári zsidó hitközség elnökeként, hiszen ez is egy nagyon fontos az életutatban. Kezdjük a dédapáddal, hiszen ő nyitott üzletet a 19. század második harmadában először itt Székesfehérváron, tehát ezt váltig mondhatjuk, hogy tőzsgyökeres székesfehérvári család a tiétek. Igen, hát először is nagy megtiszteltetés, hogy megkaptam a Pro Civitate díjat, amit ezután is nagyon szépen köszönök mindazoknak, akik gondoltak rám, hogy megérdemlem ezt a díjat. Természetesen ez a díj nem csak engem illet, hanem a közösségünket is, hiszen ehhez az ő munkájuk is hozzájárul. Külön szeretném megemlíteni, hogy 2012-ben, mikor megválasztottak engem elnöknek, akkor Fürst József és Róth Péter elnökhelyettes úrral vállaltuk ezt a feladatot, akik nagyon sokat segítettek a munkában. Sajnos Róth Péter 2019-ben, Fürst József 2020-ban elhunytak, ők már nem lehettek jelen ezen a szép ünnepségen. Visszatérve a családi gyökerekre, a déd nagyapám, Leopold Neubart, ő 1863-ban Rosenau, ma Rozsnyónak hívják, ott szerezte a tanulólevelet, akkor még úgy szerepel ezen a tanuló levélen, hogy órás és lakatos. Ez az üzletnek a falán ki van téve, amire természetesen nagyon büszke vagyok. Az órás, illetve akkor még mint órás és ékszerész üzlet, az 1875-ben nyílt itt Székesfehérvár belvárosában. Ez természetesen, mivel hát ugye én a háború után születtem, édesapám elbeszélései nyomán ugye ismertem valamelyest a családnak a történetét, és az én nagyapám, aki 1880-as években született, természetesen szintén itt Székesfehérváron, ő is folytatta ezt a szakmát. Akkor ugye teljesen természetes volt, hogy a kézműves dinasztiák megtelepednek a városban. Milyen volt a nagyapád elmondása alapján az akkori élet a második világháború előtt? Hát sajnos ezről így pontosan nem tudom elmondani, ugyanis nagyapámat 1944-ben deportálták, és a haláltáborban ő elhunyt. Úgyhogy én nekem erről információk csak édesapámtól vannak. Láttam is pár olyan fényképet, ami az ő üzletüket ábrázolja, ami a főutcán volt. Ami érdekesség, hogy a nagyapám testvérének szintén itt a főutcán volt óraékszer üzlete.
csak a főutcának a másik végébe, a mai püspökség, illetve a Tip-Top áruház közötti részen, ott volt a nagyapám testvérének az üzlet, a nagyapámé, meg itt a főutca, Basa utca saroknál volt az üzlet. Nagyapád már bekapcsolódott a zsidó hitközség munkájába. Mit jelentett ez akkoriban? Székesfehérváron abban az időben a két világháború között egy virágzó hitközség volt, és hát az idősebbek biztos látták, vagy sok fényképen még ma is a Facebookon lehet látni, hogy a Várkörút Rákóczi utak kereszteződésén egy nagyon szép neológ zsinagóga állt. Ő is aktív résztvevője volt a hitközségnek a hitéletének. Egyébként megjegyzem, hogy Fehérváron volt egy ortodox zsinagóga is, a mai piactérnél a fal köz, és ahol most a autóbusz pályaudvar van, ott a saroképület, ott volt egy ortodox zsinagóga. Igen, a neológ zsinagógára visszatérve röviden, a Közép-Európa egyik leggyönyörűbb épülete volt mindenféle értelemben a bombázásig. Így tehát van. Még kevesen tudják, a mai Skála áruház, illetve a parkoló területén. Igen, hát ennek az épületnek az emlékét ott egy emlékmű is őrzi, és minden évben a holokauszt emléknapon itt tartunk megemlékezést a elhunyt hittestvérek emlékére. Az orrásmesterséget folyamatosan nemzedékről nemzedékre tovább vittétek. Ez így történt az édesapáddal is. Igen. Érdekes módon, ugye hát először itt kezdte tanulni a szakmát a édesapjánál, de utána ő az órás iskolát viszont Karsteinben, ma Csehországhoz tartozik, akkor még Ausztria része volt, és ott tanult ezt a szakmát. Annak idején ez egy nagyon híres órás iskola volt. Ennek egyik bizonyítéka, illetve az ott végzett tanulmánynak, ami szintén az üzletben látható egy fali óra, amit édesapám készített, hát természetesen a akkori szerszámok és felszerelések segítségével, tehát nem egy kézi munka, de ő tervezte az asztalos, a tok részét természetesen ezt egy ottani asztalos mester készítette. Ugye 1954-et írunk, amikor az akkori városi tanács, és ráadásul a születési évedben kiutalta édesapádnak az Ady Endrey utcai üzletet, ami ma is a központja a munkásságodnak. Igen. Ez egy fontos pillanat. Ez egy fontos pillanat. Ennek egy érdekes előzménye van egyébként, hogy a háború után, ugye akkor szintén édesapám megnyitotta az üzletét, de 1949-ben az államosítás során elvették minden, tehát az óra meg az ékszert, az árukészletet elvették. És ő akkor alakult meg a Székesfehérvári Órás, illetve a Műszerészipari Szövetkezet. Ő ennek akkor egy alapító tagja volt. És 1954-ben lett rá arra lehetőség, hogy egyéni vállalkozók, akkori szóval érve maszekok, üzletet nyithassanak, és akkor utalták ki azt a helységet 1954-ben, amikor ezen a helyen ő nyitott üzletet, amit később nyugdíjazása után én átvettem. Ne feledjük, hogy amikor felnő egy, ráadásul egy ilyen dinasztiában egy fiatal, akkor néha választás elé kerül, máskor viszont teljesen természetes, hogy folytatja azt a szakmát, amit az ősei választottak. Nálad ez hogy történt? Hát ez se ennyire egyértelműen zajlott le, ugyanis a műszaki dolgok engem gyerekkoromtól, és legfőképpen az autók érdekeltek, úgyhogy a középiskolát a Ibli Miklós közlekedés-gépészeti szakközépiskolába végeztem el, és akkor még
úgy gondoltam, hogy az autós vonal az, ami az érdeklődésem, és arra szeretném folytatni a pályámat, de érettségi időszakában apukám szerettem volna is tovább tanulni, közben apukám feltette a kérdést, hogy esetleg nincs-e kedvem bejön az üzletbe és kitanulni az órás szakmát. Mivel az autós vonal nem úgy sikerült, ahogy szerettem volna, és akkor mondtam, jó, hát megpróbálom. De akkor még az volt a fejemben, hogy megpróbálom az órás szakmát, ami nem volt idegen számomra, hiszen ilyen szabadidőben, meg nyári szünetben, akkor sokat voltam bent az üzletben. Azért tegyük hozzá, hogy az órásmesterséghez kell azért tehetség és szorgalom is, de elhivatottság mindenképpen. Hát igen, de akkor valahogy ez nem annyira tudatosult bennem, és ami egy fordulópont volt az életemben, hogy én itt maradtam, és ezt csinálom most már hát több évtizede, hogy még mikor tanultam az órás szakmát, az elméleti részét egyébként Budapesten a szakma akkori legnagyobb neveinél, ők tartották az elméleti oktatást, édesapám lebetegedett hosszabb időre, és egyedül, mint első éves tanul, órás tanuló rám szakadt minden. És akkor annyira belemélyültem az órás szakmába, hogy akkor döntöttem el, hogy amíg tudom, ezt fogom csinálni. Ugye a kádári szocializmus kellős közepében járunk időben, egy kicsivel utána természetesen, tehát amikor már hígult ez a szín, ez a mélyvörös. Milyen sorsa volt egy órásmesternek? Akkoriban, általában azoknak a mesterembereknek, akik külön üzlettel rendelkeztek. Hát egy kis megkülönböztetés azért olyan szempontból volt, amit én abból tapasztaltam, hogy a naplóban úgy abban az időben ugye mindenkinél volt valami megjegyzés, hogy milyen családból származik. Hát én, mint akinek a apukája egyéni vállalkozó maszek volt, egy E betű volt, tehát az egyébet jelentett, úgyhogy önmagában a hátrányát, megmondom őszintén, nem éreztem, de az is egy pici megkülönböztetésnek éreztük, de nem volt komolyabb hátrány. Ugyanakkor nem lehet kétséges, hogy az órásmestersége megbecsült szakma volt, és jelenleg is az. Ezt lehetett a hétköznapokon érezni? Hogy ez egy hogy kiemelt figyelem övez egy órásmester fiát, aki maga is órásmester? Hát még a pályámnak a kezdetén az nagyon sok olyan vevő jött hozzám, aki mondta, hogy a apukámhoz is ide járt, esetleg voltak olyanok, akik még a nagyapámat is ismerték, ez mindig egy nagy melegséggel töltött el. Igen, mert ez bizalmi elven működik. Azért hát azt hiszem, hogy bármilyen szakembert keres valaki, ez mindig egy bizalomra épül. És azért mondhatom azt, hogy mai napig is a vásárlóimnak egy jelentős része törzsvásárlónak mondható, aki hosszú évek, évtizedek óta járnak oda hozzám. Egy kicsit térjünk vissza a zsidó hitközséghez is, hiszen tudjuk, hogy a nagyapád vezetőségi tag volt, édesapád a 80-as években elnöke is volt egy rövid ideig a zsidó hitközségnek. Ez a közösségi munka mikor érintett meg téged? Ez természetes volt a családban, hogy egyrészt csatlakozol a hitközséghez, azokhoz az eseményekhez, tehát tevőlegesen részt veszel bennük? Tulajdonképpen tevőlegesen az 90-es évek legelején, amikor tehát előtte is azért eljártam a zsinagógába ünnepeken, meg egyéb alkalommal is többször részt vettem. Hogy mondjam, szüleim vagy édesapám is nem voltak kifejezetten nagyon vallásosak, de a zsidó
érzelem, érzés az természetesen mindig benne volt. Ennek ugye a történelem eseményei is mély nyomot hagytak benne, és számomra ez igazán akkor érződött leginkább, óvodás koromban, amikor a többi gyerek mondta, hogy mennek a nagyszüleihez, vagy ők jönnek ünnepekre egyéb alkalommal, és hogy nekem nincsenek nagyszüleim, mert sajnos mindegyiket a deportálásban megölték. És akkor kérdeztem, hogy hát hogy nekem nincsenek nagyszüleim, és elmesélték a történetet, és akkor azóta ez egy ilyen mély nyomot hagyott bennem, és 90-es évek elején akkor a hitközség elnökhelyettesének választottak meg, úgyhogy a hitéletben, a hitközség működésében azóta részt veszek, és 2012-ben, amikor a korábbi elnök úr Jávor Mátyás elhunyt, aki 17 éven keresztül vezette a hitközséget, akkor a közösség nekem, illetve nekünk szavazott bizalmat. Mi az alapvetés, mi volt az alapvetés, és mi jelenleg is az alapvetés? Egyrészt a hitbéli kérdésben, másik oldalról pedig a zsidó hitközség miként tud segíteni mindazoknak, akik még az út elején járnak? Hát természetesen mindenkit nagy szeretettel látunk a hitközségi rendezvényeken, és több alkalommal olyan eseményeket is rendezünk, tartunk, amikor a nagy közönség ismerje meg a zsidóságot. Ez a kultúra, művészetre is vonatkozik. Mi kezdtük el 2012-ben a Zsidó Szabad Egyetemet, aminek a Covid ideig végig tartottuk a barátságházában, ahol ismert, nagyon jó nevű a Rabbi Képző Egyetemnek a tanárait hívtuk meg, és ezek nagyon magas látogatottsággal zajlottak le. És sokan akkor kezdtek érdeklődni, egyrészt a zsidó vallás iránt, hogy jobban megismerjék, illetve hát olyanok is vannak, akiknek ekkor jöttek elő olyan érzések, vagy tudásuk, vagy ismereteik úgy kerültek felszínre, hogy a családjukba esetleg voltak zsidó felmenők. És akkor kezdtek a vallás után érdeklődni. Tehát az ünnepek mellett a hétköznapokon is fontos, hogy valaki zsidó ilyen értelemben. Hát olyan szempontból igen, hogy szerintem minden embernek, hogy a gyökereit ismerje meg. Például, szóval ami érdekes, és sok esetben nyilván ez az elmúlt 40-50-60 évnek is a hozadéka, vagy hátránya, hogy sokan, ahol egy családban például volt egy zsidó felmenő, azt titkolták a gyerekek elől. És elég sok olyan esettel találkozunk, amikor felnőtt korban tudják meg, hogy akár a szülő vagy a nagyszülő az zsidó származású. Tehát ezt nem szívesen hangoztatták, még akár családon belül sem. Igen, hát a szégyenteljes időszaknak éltük meg, amikor a zsidó citok szó volt mindenütt, mármint Magyarországon. Igen. egyes körökben, de én azt hiszem, ezen már túl vagyunk. Magunk is beszámolunk a zsidó ünnepekről. Az ünnepek mennyire határozzák meg a hétköznapjaitokat? Hát hittel élő zsidóra gondolok, aki folyamatosan azért foglalkozik ezzel. Hát természetesen ugyanúgy, mint bármelyik vallásnál, tehát egy ünnep az mindig egy kiemelt fontosságú esemény, amikor azért, és ha jól tudom, a többi egyháznál ugyanígy van, hogy egy ünnepi alkalomkor sokkal többen mennek el egy templomba imádkozni, mint mondjuk egy hétköznap. Ez miatt mindig próbáljuk természetesen ünnepélyesebbé is tenni az alkalmakat, akár ami olyan ünnep, hogy egy kulturális műsorral
és színesítjük az ünnepnek a hangulatát, ami akkor szintén ismert előadókat szoktunk meghívni, aminek szintén közönség vonzereje van. Ezeken az eseményeken is nem csak a hittestvéreket látjuk szívesen. Őszi a vallási nagy ünnepek, amik nem vidám ünnepek, ott is mindig a lehető legmélyebb áhítattal próbáljuk azt megszervezni, ünnepélyes keretek külsőt adunk ezeknek az eseményeknek. Fontos kérdés, hogy a fiatalokat mennyire ragadja meg a hit ebben a felgyorsult világban? Hát a fiatalokat nehezebb talán most az utóbbi pár évben sikerült szerencsére több fiatalt is elhívni, és hogy tag legyen a hitközségnél, és rendszeresen látogassa a rendezvényeinket. A korábban, ugye az idő múlásával, az idősebb korosztály, akik hosszú évtizedeken keresztül a hitközség életét befolyásolták, működtették, sajnos azok eltávoztak közülünk. Úgyhogy a fiataloknak szoktuk is mondani, hogy nagyon fontosak, hogy a hitközség továbbra is fennmaradjon, és adják át azokat a hagyományokat, amiket őseink követtek. Nos, akkor térjünk vissza az eredendőhöz. Milyen gondolatokkal fogadtad ezt az elismerést? Hiszen ez a te városod, a családod városa. Hát rendkívül jól esett, megmondom, hogy úgy érzem, hogy elég több olyan eseményünk is volt, amit a Székesfehér várossal, polgármester úrral és a város vezetővel közösen valósítottunk meg. Ilyen például a zsidó napok, ami 2019-ben került először megrendezésre, ami érdekes módon egy teljesen véletlen folytán a polgármester úrnak volt az ötlete, mi ezért már korábban gondolkoztunk meg, így négy szem közti beszélgetésen szó is volt róla, de Budapesten egy tévéstúdióban összefutott a Budapesti Zsidó Kulturális Fesztivál egyik fő szervezőivel, és akkor ők ketten találkoztak, hogy mi lenne, utána mind a ketten felvették velem a kapcsolatot, és akkor eldöntöttük, hogy hárman közösen Székesfehérváron is megrendezzük, ami rendkívül népszerű és sikeres rendezvényünk volt. Most két alkalommal a Covid miatt elmarad, de idén megint megrendezésre fog kerülni. Történjék így, én pedig azt ígérhetem, miközben megköszönöm, hogy megtiszteltél, és gratulálok még egyszer mindannyiunk nevében, hogy ott leszünk és beszámolunk róla, hiszen fontos számunkra minden polgártársunk Székesfehérváron. Köszönöm szépen, és még egyszer gratulálok. Nagyon szépen köszönöm, és mindenkit szeretettel várunk a rendezvényeinken. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták, vendégem Neubart István volt, a Székesfehérvári Zsidó Hitközség volt elnöke, órásmester, aki augusztus 20-án nemzeti ünnepükön vehette át a Pro Civitate díjat. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.